működik. Nem tudom, lehet hallani? 1, 2. Szuper! Na, nagyszerű. Jó, egy kicsikét a mobil internet nem igazán úgy akart funkcionálni. Hát köszöntök mindenkit itt ma este az FG Express tájékoztatóján. És gratulálok mindenkinek, hogy nem éppen az aktuális szappanoperát választotta a tévébe, hanem hallgatott a meghívójára és idejött hozzánk. És ne talántán egy picikét van önben nyitottsága arra, hogy a meglévő mellett egy picikét jobb anyagi bázisra tudja magát emelni. Úgyhogy nagyszerűen nagyon jó helyen jár, úgyhogy vágjunk is bele, mert már 5 percet csúsztunk. Közben nézem itt a beírásokat, hogy valami különleges azóta, amíg itt próbálkoztam. Jó, szuper. Jó, tehát Karadin Csaba vagyok, és akkor az ön meghívója nevében szeretném egy rövid fél órában bemutatni az FG Express, mint lehetőséget, mint terméket, mint én úgy gondolom Magyarországon, illetve nemzetközileg az egyik várományosát egy nagyon komolyan feltörekvő cég. Egyébként a cégnek pont most zajlik Las Vegasban a megnyitója. A pre-launch fázis után, az előindítás fázis után most indul a cég, úgyhogy szerintem ennél jobb időben, jobb helyen senki nem lehetne, mint most. Mi is ez az FG Express, miről is szól? Valóban, ahogy itt a szlájdon is látják, a világ első valóban világméretű vállalkozásáról és üzleti ötletéről van szó. Ha valaki járatos már termékek mozgatásában, akkor bizonyára tudja, hogy a logisztika a mai világban egy olyan eszköz, amivel lehet erősebbnek lenni, meg gyengébbnek. Minden esetre az termékeknek az A-ból B-be juttatása nem mindig egyszerű, akár magába a szállítmányozás, akár az engedélyeztetés és egyéb procedúra. De természetesen, ha üzletről beszélünk, már pedig nem most elsősorban üzletről fogunk beszélni, akkor nagyon fontos látni annak a lehetőségét, hogy csak a környező, vagy a kis falunkba, városunkba tudunk gondolkozni, ne talántán a megyébe, az országba, vagy Európába, a kontinensbe, vagy akár az egész földbe tudjunk gondolkozni. Nyilván nem mindegy, hogy mekkora paraméterekkel tudunk elindulni, ez az üzlet ez valóban világméretű, méghozzá pontosan azért, mert hatékonyan el tudunk bárhova juttatni terméket, és a cégnek is nagyon hatékony termékei vannak. Hogy ez lehetséges vagy sem, ezt mindjárt meg fogjuk látni. Nyilván nem lehetetlen, ez egy nagyon-nagyon különleges ebbe az üzleti lehetőségben. Rob Williamsnek volt ez az álma, hogy aki gyakorlatilag ebben az üzletágban már több mint 25 éves tapasztalattal rendelkezik, ha valaki már hallott ugye a network marketingről, vagy MLM-ről, vagy multilevel marketingről, akkor talán már találkozott Rob Williams nevével is, hisz az egyik ex-elnöke volt ennek a társaságnak, hisz nagyon jól tudjuk, hogy a mai világban alapvetően kétféle módon lehet termékeket a piacra vinni. Az egyik az, hogy sok-sok pénzt fizetek a reklámokra, lásd tévé és társai, a másik az, hogy érdekelté teszem a felhasználókat abba, hogyha valamivel meg vannak elégedve, azt ajánlják tovább a környezetükbe. Gondoljunk bele, hogy amit a tévében látunk, azt mennyire hiszük el. Én úgy gondolom, a legtöbb esetben el lesz osztani 3-mal, és akkor talán hihetővé válik a dolog. De hogyha az ismerősünk, vagy akár 2-3 ismerősünk ugyanarról a termékről vagy szolgáltatásról pozitívat mond, akkor felszokott merülni bennünk az a gondolat, hogy vajon tényleg ezt tudja, vagy sem. Ugye állakkal inkább elfogadjuk, mert ismerősünk az miért mondana valóban nekünk. Ugye ez az ajánlási marketing, és pontosan erről szól a network marketing is, hogy érdekelté vagyunk egy olyan termék vagy szolgáltatásnak a továbbajánlásával, amivel mi magunk is meg vagyunk elégedve. Így gyakorlatilag Rob Williams egyébként itt a közben elolvasták a szlájdot egy dél-koreai útja alkalmával találta meg ezt a terméket. Tudnék, jó, önmagának is nagyon komoly háti fájdalmai voltak. Az Egyesült Államokban nem igazán tudták kezelni, úgyhogy úgy gondolta, hogy akkor tovább lépés, alternatív módot keres rá. És Dél-Koreában egy kolostorban bukkant rá néhány harcosra, úgymond, akik ilyen különböző tapaszokat viseltek a hátukon, és nem értette, hogy mik ezek. Rákérdezett, és elmondták, hogy ez gyakorlatilag az ő orvosuk, az ő kórházuk, és gyakorlatilag ettől ők sorrendbetegek. És ezek után természetesen az ő hátára is fölragasztották, és néhány napon belül a
hosszú hónapok óta tartó krónikus fájdalma elmúlt, és akkor úgy döntött, hogy ezt az egész világnak meg kell tudnia, és nem is találhatott volna rá jobb módot, mint az ajánlási marketingen keresztül történő eljutatást. Itt közben eljutottunk ahhoz a szlájdhoz, ahol egy picikét a cég múltjáról beszélhetünk, hisz magában a Forever Gain, amit Ron elindított, az már több mint 10 éves cég Amerikában, a B2B piacon leginkább wellness termékekkel foglalkozott, és ezt az ötletet viszont egy teljesen új cégként, az FG Expressként 2013-ban indították el, 2014-ben egy pre-launch időszakkal, illetve most a mai nap folyamán zajlanak az valós elindítása a cégnek. Itt, ha valaki ismeri ezeket az embereket, itt most nevek nincsenek kiírva, de a szakma legismertebb emberei, akik, ahogy látjuk, nagyon-nagyon komoly eredményeket értek el ezen a területen. Velük együtt elindult ez az üzlet, és itt van Magyarországon is, és köszönhetően Bernard Summer úrnak, akit 2 hét múlva akár személyesen meg tudnak ismerni Budapesten, az ő segédletével jutott el hozzánk is az üzlet. Mi is magában a termék? Mi az, amire mi nagyon büszkék vagyunk és nagyon lelkesek vagyunk, hisz az elmúlt időszakban jó magamnak is, meg bárkivel beszélek, mindenkinek a környezetében nagyon-nagyon sok pozitív visszajelzést kaptunk. Ez egy Power Strip, ez nem más, mint egy energiatapasz, ami az első olyan hálózatban is forgalmazott termék, ami hivatalosan gyógyászati segédeszköz minősítést kapott. Ugye ez az FDA által egyes osztályba sorolású gyógyászati segédeszköznek van minősítve, és most már az Unióban is megkapta a CE jelölést, tehát honosítva lett ez a minősítés. Jó, tehát egy olyan termékkel tudunk dolgozni, amit gyakorlatilag nem csak a cég állítja, hogy nagyon jól működik, meg nem csak a felhasználók, hanem magában az FDA, aki egy elég szigorúan vett szervezet, aki minősíti a különböző eszközöket, táplálékkiegészítőket és természetesen ugye a gyógyászati segédeszközöket Amerikában. Jó, tehát nagyon-nagyon büszkék vagyunk erre, hogy egy ilyen típusú termékkel működhetünk, ami nem kuruzslás, az orvosok is elfogadják, hisz ez egy gyógyászati segédeszköz. Mit is tartalmaz ez, mi van benne? Ugye itt lehet látni, középen látják, hogy alapvetően 4 összetevőből áll, korai vörösginseng, egy exkluzív tengeri fitoplankton. Ugye a fitoplankton, mondják azt, hogy az életnek az elindítója, gyakorlatilag az algák és a fitoplanktonokból keletkeztek, a legteljesebb értékű tápanyag szükségletet biztosítja, nem hiába, ugye a tengeri nagy állatok is csak ezen élve akár 200 évig is elérnek, például a bálnák, tehát valószínűleg a rossz nem lehet benne. Kálcium, magnézium, kálium, ezüst ion, ami ugye egy antiszeptikus hatással bír, és a germánium ellem, ami egy olyan ellem, ami gyakorlatilag egyfajta hőszigetelő hatással, illetve hő visszaverő hatással rendelkezik. Magában itt néhány dolgot felsoroltunk, hogy mire is alkalmas. Én úgy gondolom, hogy a legtöbben azzal szembesültünk, amikor valakinek különböző nem múlni akaró fájdalommal bír vagy rendelkezik, tehát ez lehet akár egy krónikus derék-háti fájdalom, lehet akár egy visszatérő migrén, lehet akár egy menstruációs fájdalom és egyéb dolog, és ezeket a fájdalmakat az esetek 90%-ában akár már néhány perc vagy egy napon belül jelent. Úgyhogy ezt nyilván azt tudja inkább értékelni, aki magában a fájdalom birtoklója, hisz ha belegondolunk, ha fájt már valamink, akkor nagyon sokszor úgy voltunk benne, hogy szinte minden pénzt magadtunk volna azért, hogy csak múljon már el. És nagyon-nagyon fontos, ugye a mai modern orvoslásban ugye általában igyekszünk elnyomni a fájdalmakat, és az gyakorlatilag az okozatot kezelik különböző gyógyszerekkel, amivel tompítják, az ideg átviteleket bénítják és társai. Ez az eszköz viszont ugye az összetevőinek köszönhetően, és azok így egyben szinergiával éve, a testnek az öngyógyító folyamatait indítják el, azaz az okot tudják kezelni. Ugye magában, ahogy említettem, ez a germánium, ez a test hőjét nem engedi ki, összegyűjti, és mint lézerpontossággal visszanyomja akár 10-12 centi mélyen a szövetekbe, ahol természetesen ezáltal magával viszi mind a vörösginzenget, mind a fitoplankton, amivel gyakorlatilag roborál, és az ott lévő
sejteknek, szöveteknek megfelelő tápanyagot biztosítva el tudja intenzíven indítani a szervezetnek az öngyógyító képességét. Ez a tapasz egyébként 48 órán át tudja táplálni a testet, tehát mondtam azt, hogy leginkább azzal találkoztunk, és ez a legszemben ötlőbb, hogy elmúlnak olyan fájdalmak, amiket eddig már mindenfélevel próbálkoztak kenőcsek, krémmel, gyógyszerrel, és nem igazán múlt, vagy valamelyes múlt, de tudjuk jó, hogy ezeknek elég komoly mellékhatásaik voltak. A másik dolog viszont az, ugye nem hiába Power Strip a neve, hogy nagyon komoly plusz energiát biztosít a szervezetnek. Magában a fitoplankton olyan hatással van a szervezetre, hogy gyakorlatilag a vérnek az oxigén felvevő képességét közel 25%-kal megnöveli, ezáltal egy fokozott energiaszintet ad a szervezetnek, és nem úgy, mint a kávé, hogy ilyen kiugróan, aztán utána süllyedünk vissza a mélységben, folyamatosan nagyon jó energiaszinten tudja tartani a szervezetet, hisz sokkal több oxigén jut el a sejtekhez, és ezáltal a sejtek ugye sokkal jobban teljesítenek, megnövekszik a vörösvégsejtermelés, és például az izmok építése is lényegesen jobban működik, ha valaki éppen a bodybuilding teremben használna ezt a tapaszt. Itt láthatunk egy ábrát arról, hogy miként és hogyan hat hőtanilag ugye ez a Power Stripünk. Ugye a felső ábrán látjuk az illetőnek a hátát és a róla készült hőtérképet, vagy nem tudom mennyire látni itt a neten, alul a derekához, majdnem a szakrális rész fölé 2 darab ilyen tapaszt fölhelyeztek, és a felhelyezés után 15 perccel végeztek ismételten egy hőkamerás felvételt, és látjuk azt, hogy nem csak a tapasznál, hanem ez egész hátra kiterjedően megnövekedett a hőmérséklet, nyilván ezáltal a vérkeringés, és ezáltal ugye magában a különböző folyamatok, és nyilván ezáltal a gyógyulás is. Ezt ugye a Dr. Minsoo Kim által végzett felméréseket láthattuk egyébként itt. Itt egy pár gondolatban ugye, hogy milyen testrészekre még egyszer, mikre való, de én úgy gondolom, hogy csak egy dologról beszélnénk magában a krónikus fájdalmakról, amiben közel 1,5 milliárd ember szenved a világon. Már akkor is azt mondom, hogy nem egy picike piacról beszélünk, de ha arról beszélünk, hogy hányan élnek stressz helyzetben, és érzik úgy, hogy az energiaszintük nem ott valahol lenni szeretnék, akkor úgy gondolom, hogy itt lényegesen szélesebb felhasználó körről beszélünk. Itt most nem akarom azt mondani, hogy azok, akik kávét isznak, azok, akik energiaitalt isznak, de nyilván azért isszuk, egyrészt mert szokás, másrészt meg ugye várjuk az attól a plusz energiaszint növekedés. Hát mi lenne akkor, ezt egy természetes módon tennénk ezt meg, ami hosszú távon jobb közérzetet biztosít. És ha egyetértenek velem, hogy azért a világon valóban van néhány milliárd ember, akinek ez igénye, szüksége, akár a fájdalom, akár az energianövekedés, akkor nyilván egyetértenek azzal is, hogy a kezünkben most van egy olyan, mondjuk azt, hogy csodaszer, ami az emberek 90%-ánál már néhány órán belül nagyon pozitívan fejti ki a hatását, amire van igény, és el tudjuk juttatni azokhoz, akik erre vágynak. És ha el tudjuk juttatni azokhoz, akik erre vágynak, és vannak, akik erre vágynak, akkor nyilván nyugodtan beszélhetünk arról, hogy ebben egy nagyon-nagyon komoly üzleti lehetőség van, hogy ezt a terméket eljuttassuk azokhoz az emberekhez, akik akár krónikus fájdalommal élnek már évek óta, vagy azokhoz az emberekhez, akik egyszerűen szeretnek többlet energiát, vagy egyéb más problémáikra keresnek megoldást, és valóban akár így online módon a neten keresztül is komoly üzletet tudunk felépíteni. Bár hogy Bernard Summer szavaival éljek, azért magában a network marketing az mindig is arról szólt, hogy szembe tudjak az illetővel nézni, meg tudjam kérdezni a problémát, és nagyon egyszerűen odaadjak neki és szintén az ő szavait idézve, egy 9-as papírfesznit. Tudni, ez tényleg egy picike kis, nagyon vékony tapaszunk egy papír, de annak, akinek használ, annak magában a megváltás. Hogyan jutunk a termékhez, mennyibe kerül, miként lehet erről üzletet építeni? Hát alapvetően nagyon-nagyon fontos, hogy ez a termék belefér egy egyszerű A5-ös borítékba.
szinte mondhatjuk azt, hogy egy levelező labba belefér. Egy 15 darabos, illetve 15 plusz 3 darabos, tehát 18 darab ilyen tapasznak az ára, indulási költségekkel együtt $98, melynek 50 pont az értéke. Ebben már egyébként benne van a szállítási költség is, ami gyakorlatilag itt Európában $7,95, teljesen független attól, hogy egy csomagról, 10-ről vagy 50 csomagról beszélünk, tehát szállításon $8. De gyakorlatilag ezzel az 50 pontértékkel $100 bárki el tudja indítani a saját maga üzletét, kap 18 darab ilyen power strippet, megkapja egy évre az irodáját, egy online lehetőséget, a kifizetési rendszer Pioneer kártyán keresztül történik, azt is megkapja hozzá. Tehát egy komplett üzletet kap $100, amin úgy gondolom, hogy Magyarországon is, illetve a Kelet-Európa régióban is abszolút az elérhető árkategóriába tartozik, hisz lehet, hogy egy üzlet nagyon-nagyon jó, de olyan komoly, nagyságrendű pénzekkel lehet elindítani, akkor bizony-bizony nagyon szabjuk azoknak a körét, kezdve az üzletet. Én úgy gondolom, hogy azzal egyetértünk mindannyian, hogy $100 még az az összeg, amit ma, ha valaki érdemesnek talál, akkor elő fog tudni teremteni, főleg akkor, ha saját maga is érintett, hogy valamilyen problémája van, valamilyen fájdalma van, kipróbálta rá és érezte azt, hogy jól hatott az eszköz. És akkor gyakorlatilag ugye ismételten egy slide arról, hogy mekkora is a mi közegünk, hova tudunk mi eljutni, miben gondolkozhatunk-e globálisan. Hát nagyon egyszerű, ahova egy levelezőlap eljut, oda eljut a mi termékünk is. Tehát ahol posta van a világon, bármilyen kimondhatatlan nevű ország is legyen az, oda el fog jutni a termékünk. És tudjuk jól azt, hogy lehet, hogy mi nem ismerünk ott senkit, de a csapatunkból előbb-utóbb lesz olyan, aki ismer ott valakit, és innentől kezdve nem állunk szemben azzal a problémával, hogy ja, azt az országot még nem nyitotta meg a cég, ott még kell várni fél évet, 1 évet, 2 évet, hanem gyakorlatilag bárhova a posta megy, oda mi tudunk terméket szállítani, azaz abban az országban ugyanúgy üzletileg is, illetve termékfelhasználásilag is tudnak az emberek velünk tevékenykedni. Nem hiába a cég gyakorlatilag az indulásától számítva most már úgy tudom, hogy több mint 220 országban működik, és úgy gondolom, hogy ez egy ilyen fiatal network cégtől, én szerintem ezzel abszolút a top listára került. És ha már termékről beszéltünk, és termék eljutatásról, akkor beszéljünk néhány szóban arról, hogy jó működik a termék, és én majd remélem, hogy esetleg itt a chatben majd kapunk egy-két visszajelzést másoktól is a termékkel kapcsolatban, hogy milyen fantasztikus élményekben volt, tapasztalatokban volt részük, és meg kell azt mondjam, hogy tényleg az esetek 90%-ában nagyon jól működik, van akinél lassabban, tehát valakinél valószínűleg néhány nap kell hozzá. Érdekes a dolog, még nem tudtam pontosan párhuzamot vonni, de általában nálam inkább férfi volt, és inkább olyan típusú férfi volt, aki dúsabb szőrzettel rendelkezik, akinél nem működött annyira gyorsan. Tehát lehet, hogy egyébként ott a szőrzetnek is van némi nemű köze, hisz ha ráragasztunk egy szőrösebb bőrre valamit, akkor azért nem biztos, hogy a hatóanyagok úgy be tudnak hatolni. Vagy kipróbáljuk, miután nagyon frissek az élményeink, 1-1,5 hetesek, úgyhogy még nem sikerült ebbe az irányba elmenjünk, de hát úgy gondolom, hogy gyűjtjük a véleményeket, és akkor erről is tudunk beszélni. Akkor nézzük azt, hogyha szeretnénk az FG Expressbe, és elfogadjuk a környezetünktől, vagy saját magunk megtapasztaltuk, hogy milyen hatékonyan működik a termék, akkor hogyan tudunk ezzel pénzt keresni. Egy hallatlanul egyszerű marketing tervje van a cégnek, alapvetően egy bináris rendszer, de ugyanakkor ebbe a bináris rendszerbe egy nagyon-nagyon erős unilevel rendszer van beépítve, és hogy hogyan és miként működik. Hát első lépésben, ha valakit csatlakoztatunk a rendszerhez, ez történhet 50 ponttal, ugye ez a $100, történhet 100 ponttal, ez ilyen $188, vagy történhet 300 ponttal, ez ilyen 570 és $600. Tudni, van más típusú termék, majd erről is beszélünk ennek függvényében, akkor a pontértéknek a 25%-át, mint gyors start bónuszként megkapjuk, tehát azt jelenti, hogy egy 100 pontos csomagból ez $25 jelent. Jó?
és az indulónak a következő 4 hetében akkor van egy gyors startban, ha még utánrendel, azokból a rendeléseknek is a 25%-át megkapjuk, tehát ezzel nagyon gyorsan tudunk pénzt keresni. A másik pénzkeresési lehetőség magában a bináris rendszer, ahol is 2 csapatot tudunk építeni, tehát van egy bal meg egy jobb lábunk, és mihelyt a bal meg egy jobb lábba elhelyeztünk valakit, akkor onnantól kezdve mi is, meg a fölöttünk lévő csapat is, már csak azokhoz tud csatlakoztatni a következő partnereket. Jó, tehát ez a bináris terv, ez nagyon jó, ez egy csapatmunka, egymást tudjuk segíteni. És ez a bináris terv, ez 8 és 12% között fizet a kisebbik lábra, 50-50%-ban von le, 500 ponttól fölfele fizet egyébként. A következő része, és még egy legfontosabbat kihagytam, ezt még egy picikét várnék ezzel, úgyhogy azt hagyom majd utána. A következő része a matching bónusz. Nem tudom, hogy ki az, aki jelenlévők között járatos a hálózati marketingben, a hálózatépítésben. Ugye amikor mi valakit csatlakoztatunk egy rendszerhez, ő lesz a mi frontunk, ő az első generációnk. Amikor ez az ismerősünk szintén valakit csatlakoztat a rendszerhez, ő lesz a második generációnk. Közben megnézem, hogy a következő szlájdban, igen, tehát bocsánat, itt volt a gyors start bónusz, amiről beszéltem, tehát itt vannak a szlájdok, tehát amikor valaki csatlakoztatunk, hogy a pontérték 25%-át megkapjuk, itt azt mutatja például, csatlakoztattunk 5 darab ismerősünket, 50 ponttal, ugye a legkisebb csomagról, bocsánat, 100 ponttal, tehát a közepes csomagról beszélünk, már is kerestünk $125. Miután a slide-ban így van, úgyhogy akkor ezt a matching bónuszt egy picikét eltolnám, és akkor beszélnék arról a legfontosabb részéről, amit az előbb is ki akartam emelni. Méghozzá ez az üzletünknek a működtető, ez az X-Stripe bónusz. Minden termékes rendszernek a működtetése ugye a passzivitása, a passzív jövedelem generálása, magában a terméknek az újravásárlása. Én úgy gondolom, hogy magában ez egy olyan termék, ha csak a PowerStrip-et nézzük, ami minden háztartásban ott kéne, hogy legyen, hisz bármikor történhet meghúzódás, fájdalom, nők esetén ugye menstruációs probléma, esetleg fejfájás és egyéb dolog, amikor ott kéne, hogy legyen mindenkinek ez. Ez azt jelenti, hogy nem mindig fog kelleni, de azért én úgy gondolom, ha egy családot vagy a környezetét nézzük, sajnos mindig lesz, akinek erre szüksége lesz. Magában ennek a hálózatnak is a passzivitását ugye az autósipek adják, amit sok esetben nem szeretünk, ugyanakkor be kell, hogy lássuk, hogy ez adja mindig egy fogyasztói csapatnak a stabilitását. Most nálunk 2 típusú autósip létezik. Az egyik $60 plusz áfa plusz szállítás, nagyjából $71-2 beszélünk, a másik az 2 csomag PowerStrip-et tartalmaz, és az durván szállítással áfával együtt $140. Jó, az egyik egy 50, a másik egy 100 pontos csomag. Most nem tudom, hogy az jelenlévők közül ki az, aki szívesen fizetne minden hónapban 70, illetve $140 az autósipjéért. Illetve úgy tenném fel a kérdést inkább, hogy ki az, aki szívesen nem fizetne érte. Most nyilván úgy gondolom, az utóbbiak táborában többen lennének, közben kaphatnék egy egyáltalán lehet hallani, amit mondok? Mert nem nagyon szuper, na, jött már legalább egy visszajelzés. Igen, tehát én úgy gondolom, hogy mindannyian úgy vagyunk vele, hogy persze jöhet a termék, de hát ha lehet, akkor úgy nem szívesen fizetnénk érte, és pontosan erről szól a X-Stripe bónusz, hogy hogyan tudjuk úgy megkapni minden hónapban a terméket, hogy ezáltal aktivitásunk legyen, jutalékra való jogosultságunk, és ugyanakkor ez ne kerüljön nekünk pénzbe, sőt, még akár a cég fizessen nekünk. Mondom, ez így érdekesen hangzik. Mit vár el ezért a cég tőlünk? Hát nagyon egyszerű. Azt várja el a cég tőlünk, hogy az első 2 generációnkban, tehát azon embereket, akiket mi csatlakoztatunk, illetve az ő általuk csatlakoztatott emberek között összességében legyen 1000 pont. Ugye, ha valaki a kisebbik autósippen van rajta, az 50 pontot jelent, az azt jelenti ahhoz, hogy 1000 pont legyen, kell 20 ember ebbe a 2 mélységben. Ha viszont mindenki 100 ponton van, már pedig itt látni fogják, hogy butaság lenne nem 100 ponton lenni, akkor ez maximum 10 embert jelent. Ez lehet úgy, hogy
10 embert közvetlenül hozott a csapatba, lehet akár úgy is hozott egy embert, és ő hozott 10-et. Ja, teljesen mindegy. Az első 2 mélységben legyen 1000 pont, abban a pillanatban, ha mi a nagyobbik, az 100 pontos autósippen vagyunk, a cég fizet $200, azaz, ha ebből megveszünk a 2 terméket, ugye 140, tehát marad $60, tehát úgy jön meg 2 csomag termékünk, és leszünk jutalékra jogosult, hogy közben még kapunk hozzá $60. Ha nyilván 100 pontosan vagyunk, akkor csak $100 kapunk, abból ugye csak egy csomag jön, és $30 marad. Tehát kérdem, hogy mi a logikusabb? Kapni $200, amiből lesz 2 termékünk és $60, vagy ugyanezt elvégezve csak $100 kapunk, amiből egy termékünk lesz és $30. Hát nyilván az előző sokkal logikusabb szerintem, éppen ezért mondom azt, hogy a csapatban az emberek 90%-a a 100 pontos autósipen van rajta és lesz rajta. Ez az első nagyon-nagyon jó dolog, tehát ha mi elérjük ezt, hogy 1000 pontunk van, nekünk a jövő hónapra már ingyen van az autósipünk, sőt még egy kis pluszpénzt is kapunk. Innentől kezdve a következő feladatunk az, hogy segítsünk az általunk behozott embereknek, hogy nekik is meglegyen alattuk az 1000 pont, hisz akkor onnantól kezdve nekik is ingyen van az autósipjük. És nagyon fontos a dolog, hogy itt nem állunk meg, 1000 pontnál nem állunk meg. Ha valaki kicsit intenzívebben működteti az üzletet, építi az üzletet, és ebben az első 2 mélységében 2000, 3000, 4000 vagy 5000 pont gyűlemlik fel egy adott hónapban, akkor nem egy hónapra van kifizetve az autósipje, és kapja azt a havi $60 pluszba, hanem 2, 3, 4, 5, 6. Attól függ, hogy hány ezer, annyiszor, annyi hónapra van meg. És akkor még mindig nem álltunk meg, hisz ezek az emberek, ugye feltettek nagy százalékok, a következő hónapban ugyan meg fogja vásárolni, vagy meg fogja ingyen kapni az autósipet, és tételezzük fel azt, hogy közben fejlődik is a hálózat, mondjuk, hogy ebben a hónapban volt 4000 pontom az első 2 mélységemben, a következő hónapban legyen 6000, ugye az 2 hónap alatt 10.000 pontot tett, ez azt jelenti, hogy nekem 10 hónapra előre ki van fizetve az autósipem. Tehát a következő 10 hónapban minden hónapban megkapom a $200 strike bónuszt, amiből ugye befizetem a $140 autósippemet, és kapok pluszba $60. Jó, ez egy plusz bónusz, ez minden bónusz felett van, vagy mindentől különállóan, és ez az, ami működteti az üzletünket. Tehát én úgy gondolom, ha valaki itt szeretne velünk jönni, akkor ezt nagyon fontos szem előtt tartani, hogy legyen meg első lépésben a saját X-Strike bónusra, és segítsen a csapattagnak, hogy minél több tagnak meg legyen az X-Strike bónusza. Jó? Remélem így érthető volt, egy kicsit lehet, hogy szájbarágos volt, de én úgy gondolom, hogy aki most először hallotta, talán így kicsit jobban át tudott menni ez az információ. Jó, ugye beszéltem már az előbb a bináris bónuszról, amikor a kisebbik csapat forgalma után 8 vagy 12%-ot fizet, hogy mitől függ? Attól függ, hogy 50 pontos autósippen vagyok, vagy 100 pontos autósippen. De mint az előbb megbeszéltük, hogy utaság lenne nem a 100 pontosan, tehát így nyugodtan számolhatunk a 12%-os bináris jutalékkal. És akkor eljutottunk a 4-es pontra, ami így gondolom, hogy nagyon sokunknak talán ez volt az íra pont, amiért úgy döntöttek, hogy ezzel a céggel tartanak, méghozzá a matching bónusz. Mit szólnának ahhoz, hogyha azon embereket, akiket mi közvetlen csatlakoztattunk az rendszerben, az ő bináris jutalékuk után 25-50% bónusz kaphatnánk. Jó, tehát ha valaki mondjuk a frontunkban keres mondjuk az adott hónapban $1000, akkor 250 és $500 között mi kapnánk az ő jutalékán felül. Gondolom ez jól hangzik mindannyiunknak, ugye? Ha még tetézzük tovább, mi lenne akkor, hogyha az ő általuk a csapatba hozott emberek jutaléka még további 15-25%-ot kapnánk. Jó, és ha egy picit így nézzük a csapat építését, ugye nyílik az olló. Ugye az első szinten, első generációban általában kevesebb ember van, mint a másodikban. Jó, tehát ez nagyon fontos, hogy akár a második generációban lévő emberek jutalékában 25%. Tehát ha mondjuk tételezzük fel azt, hogy van, mivel könnyű számolni, van mondjuk
10 darab partnerem a második generációmban, és mindegyik keresen $600. Ugye $600-nak a 25%-a $150, de mivel 10 vannak, az már $1500. Jó, ez nem bináris jutalék, nem X-Tribe, ez csak és kizárólag a matching bónusz. Jó, tehát mi ezért jöttünk ehhez a céghez, mert félelmetes mennyiségű pénzeket fognak tudni azok keresni, akik intenzíven építik az üzletet, hisz még ez megy tovább, a harmadik mélység után 10 és 15%-oti matching bónusz, és még a negyedik mélység után is 10% matching bónusz lehet keresni. Ez attól függ, hogy ki milyen minősítést ért el az üzletben. Jó, tehát nagyon fontos dolog, ugye egy bináris tervnek megvan az a hátulütője, egy jó embert a nagyobbik lábba kaptam, akkor ugye a bináris mindig a kisebbik láb után fizetik, és igazából abból az illetőnek a csapatából olyan hajde nagy pénzt normál esetben nem keresek, viszont ha én hoztam közvetlenül, és ő sok pénzt keres, akinek az 50%-át meg tudom, vagy akár vagy a 25%-át keresni, azaz mondhatnánk azt is, hogy szinte egy lábon is fizet a rendszer, vagy legalábbis arányában nézve igen. Matching bónuszra azt mondják, hogy azért egy ilyen 3-4-5-6 hónap, mire a matching bónusz nagyon komoly összeg, de addigra már simán túl tudja szárnyalni a bináris bónusznak az összegét. Jó, és az ötödik kifizetési mód, ez egy cash rank bónusz, amikor elérjük a különböző szinteket. Hát itt elég kis, itt nincs is kiírva, gyakorlatilag a 2 csillagnál kell, hogy legyen 3000 pont a kisebbik lábon, 3-nál 6000, és így tovább, és ahogy kvalifikálódtunk, szuper közben kaptam én egy üzenetet a Péteréktől, hogy itt vannak fönt, és van egy negyed órájuk, mindjárt megpróbál megtalálni, hogy milyen név alatt vannak, de hogyha megkapom itt, Péter mobil gondolom, ugye? WhatsAppon vissza tudtok írni, Péter, hogy jól gondolom azt? Mert akkor mindjárt megnézem. Az a gond, igen, az a gond, hogy úgy látom, hogy mobilon vagytok, és egyelőre, mintha nem tudnék nektek hangot adni. Jaj, de jó. Igen. Úgy tűnik, hogy a mobilnak nem tudok hangot adni, Péter. Jó, tehát mivel mobil készülékkel vagytok fönn, hogy nem tudlak titeket bekapcsolni, hogy tudjatok hozzánk beszélni. Úgyhogy nem tudom, hogy akkor hogy legyen, hogyan kommunikáljuk, hisz aki nem tudná, Kovács Péter és Tünde kint vannak Las Vegasban, és szerintem most a második nap közepéről, vagy nem tudom, valamelyik részéről jöttek gyorsan ide föl, hogy megosszák velünk a legújabb információkat, eseményeket. Úgy tudom, hogy új terméket is mutat be a cég. Van még itt a termékek között egy zseniális dolgunk, amit SolarStripnek hívnak. Azt mondja, hogy itt közben próbál engem hívni a Tünde, akkor egy fél pillanat megpróbálok vele beszélni, addig lenémítom magam. Jó? Egy pillanat. Na, ha minden igaz, akkor most halljátok a Péteréket. Sziasztok! Sziasztok! Na, hát azt kell, hogy mondjam, hogy életünk egyik legszuperebb rendezvényen vagyunk. Pedig már egyet-kettőt megjártunk, most éppen itt vagyunk a belátásó szálloda 11. emeletén, és olyan kilátás van a medencékre, meg minden, hogy ezt mindenféleképp látnotok kell a jövőben. Péter, a kihangosítás próbálj kapcsolni a telefonon, mert visszhangzik az egész. Ja, mert ide raktam a másik mobilt is. Jó. Jó? Na most ez lehet, hogy le is töltöz be. Szóval igazándiból elmondhatatlan az az élmény, amiben részünk van.
szerintem egy teremben úgy közel 3000-en lehet, ahol vannak itt a vezetők. Az előbb a reggelinél odállt mellénk egy úr, ő volt a Herbalife első embere, 1,3 millió munkatársa volt. A színpadon Rick Basil beszélt az előbb, aki közel 40 év alatt 4 cégben volt, és közel 7 millió munkatársat épített fel. Múltkor Japánban egy rendezvényen 6000 milliómost állítottak ki a cégre, amiket ők hoztak fel. Tehát igazándiból itt elég nagyban nyomják ezt a hálózatos ipart, és elméletileg egyszerűen fel se fogjuk, hogy mit lehetünk, és hogy részese lehetünk ennek a cégnek. Tehát igazándiból csak annyit tudok mondani, hogy amikről ideig Magyarországon közösen beszéltünk, hogy majd nagy üzlet lesz meg minden, én azt gondolom, hogy ezt be kéne, hogy szorozzátok legalább 50-nel, mert amire ez a cég képes, meg amire ez a termék képes, ilyet még az életetekben nem láttatok. Olyan terméktapasztalatok vannak itt emberektől, itt most az előbb ez a Dr. Min Sung Kim, ő nincs itt, hanem valahonnan egy videóüzeneten jelentkezett be, hogy ő kvantumfizikus, és hogy milyen kvantum erők hatnak erre a tapaszra, és hogy kerül bele ez az egész hatóanyag, és mikre képes, és hogy ő az életét tette fel erre, hogy ezt egyre jobbá tegye, és egyszerűen most beszélt ez a Bex nevű hölgy, aki ugye a Solar Stripsnek a úgymond fő promótere, meg elkészült egy új weboldala a cégnek, amin mind a 3 termékcsalád fönn van. Teljesen új dizájnt kaptak a termékeink, a Power Strip, a Mask és a Solar Stripe. Egyszerűen elmondhatatlan az az érzés, amit van bennünk. Az egyetlen, ami nagyon hiányzik, az ott ti vagytok, és hogy gyakorlatilag ez a kis magyar csapat, ami kezd kialakulni, ami már nem is olyan kicsi, mert már azért gratulálnom kell mindannyiunknak, mert már majdnem 180-an vagyunk, de én azt gondolom, hogy itt van velem egy norvég úr, akinek szintén az a célja, hogy 1 millió embert hozzon be ebbe a rendszerbe. Tehát itt olyan számok vannak, hogy elképzelhetetlen. Tehát én azt mondom, hogy azonnal mindenki vegye elő a füzetét, írja bele, hogy a világban merre van kapcsolata, mert azt mondták, hogy ez a tapasz mindig mindenkinek működik. Tehát semmi más dolgunk nincs, mint teletapasztani az embereket. És gyakorlatilag azon dolgozunk, hogy 13-án ugye tele legyen a rendezvény, és hogy szenzációs incentívek, illetve ez az incentív, amit ma elkezdtünk promózni, hogy 3 csatlakoztatott partner, és a 3 partnerrel együtt 2000 pont forgalommal, ami mondjuk, mit tudom, egy $150-200 lenne, a cég még kipótolja plusz $300. Tehát kérdezem én tőletek, Magyarországon hány embernek lenne szüksége mondjuk 1 hónap múlva 150 000 forintra? Pluszra. És ez csak a ti kezetekben, illetve a mi kezünkben van. Mi gyakorlatilag 2-3 órákat alszunk, mert egyszerűen annyira pörgünk, annyira hatása alatt vagyunk a rendezvénynek, és tegnap még csak a nyitó volt, ma a termékekről volt szó, gyakorlatilag volt már 1-2 elismerés, bevezettek egy olyan szintet, hogy sztár akkor leszel, hogyha jobb és bal oldaladon van egy ember. Gondoljátok át, hogy a csapataitokban már hány sztár van. Illetve van még egy szint, amit úgy hívnak, hogy Rising Star, az azt jelenti, hogy ha oldalanként 2 csatlakozott partner van. Már abból mennyien vagyunk Magyarországon. És utána indul el a 1 Star, 2 csillag, 3 csillag, és gyakorlatilag ez a magyarországi nyitó, ennek ma lesz még valószínűleg a mai nap folyamán ki lesz vetítve az a plakát, amit csináltattuk a rendezvényről, és hogy ide mindenki jöhet. És én biztos vagyok benne, munkatársak, vendégek, orvosok, természetgyógyászok, tudósok, fizioterapeuták, betegek, mindenki. És ugye tudjátok nagyon jól, hogy 3000 forint a helyfoglalási díj, ami a rendezvény után visszajár. És mindenki akarni fogja a terméket. Mindenki akarni fogja ezt az üzletet. Olyan szintű hype van már az egész világon ezekért a termékekért, hogy elmondhatatlan. Még nem mutatták be az új terméket, ami valószínűleg
valószínűleg majd lehetséges, hogy délután lesz, vagy holnap, de már azt tudom, hogy akik közületek körbenéztek a weboldalon, van az a Farmers Market. Idén elkezdik a Farmers Market termékeit bevezetni nálunk is Európába. Minden évben azt hiszem 2 vagy 3 termék fog azok közül bejönni. Az is itt Amerikában az egyik legtermészetesebb, legtisztább, mint táplálékkiegészítő, mint prevenciós termék, és az öme minden a fitoplanktonra épül. Tehát egyszerűen csak azt tudjuk mondani, hogy welcome home, ez a cégnek az alapmondata, és mi megérkeztünk. És én tudom, hogy ti, akik már bizalmat szavaztatok nekünk, és itt vagytok, ti is ugyanezt érzitek, hogy megérkeztetek. Mert az a nyugalom, az az erő, az a tudás, az a hatás, amit ezek a termékek tudnak, ezt soha, sehol, semmilyen üzletben nem éreztük. Biztonságban vagyunk, mert egy olyan termékünk van, ahogy az előbb Rick Basil mondta, hogy mindig hat, mindenkinek. Tehát erre hosszú távon lehet építeni. Miért? Mert Magyarországon és az egész világban az emberek tele vannak problémákkal. Most dolgoznak azon, hogy a világ összes sportolója használhassa az összes certifikát, az összes minősítés, minden meg lesz még plusz a termékekhez. Tehát egyszerűen ott is még gigantikus piacok fognak megnyílni. És még biztos itt a marketingben is lesz még sok ajánlat holnap, mert azért azt tudnotok kell, hogy az egész rendelem ezt az incentívet még nem tudja, amit ti már tudtok. Tehát valószínűleg a világon először ti kezdtetek el ebben ma dolgozni. És mire június 13-án meg lesz a rendezvény, már nagyon sok ember ezt elérte otthon, meg fogják kapni a plusz kifizetést, illetve ha 4 embernek segítesz, mész Mallorcára. Ilyen egyszerűen még soha nem jutottunk el oda. Csak meg kell tenni az első lépést. El kell indulni az úton. Fel kell vállalni, hogy igen, én vagyok az FG Express. Ez a csapat építi fel Európa legnagyobb hálózatát. Mert mi közösen képesek vagyunk erre. És egyszerűen az az érzés, amit majd novemberben át fogtok élni, amikor az európai megnyitó lesz Münchenbe, én azt mondom, hogy még ilyet soha nem éltetek. De szerintem már ez a június 13 is ilyen lesz. Szóval semmi más feladat nincs. Menjetek akár ki az utcára, kérdezzétek meg, ki akar 2 hét alatt $500 keresni. Milyen egyszerű. És vigyétek a tapaszt. A másik, ami egy nagyon-nagyon fontos információ. Ugye ezek a solar stripek, amiket mindenki szeretne, ezek Hollandiában a minősítés alatt vannak. Lehet, hogy 2 hét, lehet, hogy 3 hét, amint megvan az engedély lesz. De most van egy olyan lehetőség, beszéltem Blake Schröderrel, aki az európai igazgató, itt mindenért felel, és azt mondta, hogy ha a mi csapatunk szeretne, már összehozott azzal az emberrel, akinél fizetni kell, aki félreteszik nekünk, a Csabi tudja az árakat, hogy már lehet, hogy sokan tudjátok, $69.95 az egy csomag, 139.95 a 100 pontos csomag, amiben 2 termék van, és van egy 10-es csomag, ami 600, elküldtük $650, azt hittem, és 450 pont. Csabi, hogyha majd megteszed, hogy vagy az oldalra, vagy megmondod a partnereknek a kártyaszámot, hogy... Ja, már kiírtad, jó. Meg ezt küld körbe, létszi a izén is, a e-mailben annak a pár partnernek, aki nincs a WhatsAppon, aki holnap, mit tudom én, 2-ig, 3-ig, 4-ig, tehát bankzárásig ráteszi valamelyik csomagnak az árát, és elküldi nekünk WhatsAppon az ID-számot, és hogy melyik csomagot szeretné, akkor mi azt meg tudjuk venni, és szombaton át tudjátok venni otthon, és már tudtok ebben is dolgozni. Szuper. Tehát ez lehet még, hogy a magyar rendezvény után lesz csak már forgalomba. Minden a legnagyobb rendben van, várjuk a pecsétet a holland hivataltól. Peti, Péter, az itteni bankzárási időt mondtad, ugye? Vagy az ottani? Igen. Nem, az a tiéteket. Hát mert ti ugye 9 órával vagytok előrébb. Jó. Nálunk most van pontosan 10 perc múlva dél. Körülbelül 40 fok van a napon. És
rengeteg ember úszik a medencébe. Tünci is a délutáni programja az lesz, hogy megy úszni, én meg megyek vissza a rendezvényterembe. Megosztottuk a munkát. Szuper. De egyszerűen itt kellene, hogy legyetek. Ez akkor lenne gömbű ez a sztori, ha itt lennétek. De még annyira frissek és fiatalok vagyunk, hogy elmondhatatlan. Tehát itt rohangálnak az 5 csillagok, 6 csillagok, van itt 1 vagy 2 all-star a cégbe, de tényleg azt az érzést sugallja a cég, hogy welcome home. És egyszerűen itt meg fogjuk csinálni mindazt, amire az utóbbi években sok hálózatban szenvedtünk. Mert nem lettek betartva a dolgok, nem volt meg a kifizetés. Mindenki tudja, hogy milyen gondokkal küzdött abban a cégben, ahol volt. Kis csomag, jó termék, jó kifizetés, több nem kell. Csak rajtunk múlik, hogy ki mennyi pénzt fog keresni a következő hetekben, hónapokban vagy években. Én nem is szeretném tovább rabolni az időtöket, mert tudom, hogy most már lassan lefekszetek aludni. Én remélem, hogy egy kicsit át tudtam adni, amit mi itt érzünk, és szombaton már fogunk tudni beszélni, de a WhatsAppon kérlek írjatok. Én azt gondolom, hogyha van olyan partner, aki nem, még regisztrálni nem fogunk tudni vele, mert hiszen nem tudjátok minden adatot átküldeni nekem, de minden meglévő partner, aki ott van, a szóval kell foglalkozni, az adja le a rendelést, nincs szállítási költség. Na jó, majd mi felszámoljuk a repülőjegyet, ez egy dolog. Az nem drága, mit tudom én, innen Las Vegasból haza, de nincs nektek ez a $8 költség, ami van, tehát ennyivel is olcsóbb a termék. Gondoljátok meg, én biztos vagyok benne, hogy ebben, ha csak a saját egészségeteket nézzétek, hogy mindenkit megkóstoltattok vele, nem lesz kérdés, hogy fog übörögni az üzlet. Nagyon kellemes estét kívánok még nektek. Örülök, hogy itt lehetünk egy pár percig is veletek, a csapatunkkal, a családunkkal, és csak egyetlen egy dolgot tudok mondani, hogy welcome home. Sziasztok! Nagyon hiányoztok! Sziasztok! Köszönjük szépen, sziasztok, sziasztok! Na hát úgy gondolom, hogy ezt a mai webináriumot egy picikét földobta a melegség, a hangulat, meg ami ott kint Las Vegasban van. Hát aki még nem volt, az szerintem ezek után már mindenféppen vágyakozik, hogy Las Vegasban is legyen, de reméljük annál sokkal jobban, hogy az üzletben is benne legyen. Közben itt volt néhány kérdés, meg elhangzott néhány információ, úgyhogy ezeket még itt pontosítanám, aztán már én sem húznám sokkal tovább az időt. Ugye elhangzott az, hogy a mai nappal kihirdettek egy új incentívet, ami azt jelenti, ha valaki csatlakoztat 3 partnert, teljesen mindegy, hogy 50, 100 vagy 300 ponttal, és velük együtt összességében 4 hét alatt 2000 pont forgalmat hoznak, jó, tehát abba a 3 lábba, abba a 3 generációba összességében 2000 pont forgalom, akkor $500 kap. Ugye erre mondta Péter, hogy ez normál esetben egy ilyen 100-150-200 dollár lenne normál esetben jutalék, ez kiegészíti a cég, úgyhogy $500. És erre fölmondta Péter azt, hogy lehet egy picit nagyobbba is gondolkozni, hogy hány olyan embert akarok a csapatban, akik megkeresik az $500. Ha 4-nek segítek megkeresni ezt az $500, azaz nekik legyen legalább 3 direktjük mától számítva, akikkel összességében 2000 pontot érnek el, akkor ugye meg lesz a 8000 pont, és aki ott volt az elején és hallotta Bernártnak a saját személyes incentívjét, ugye azokat Mallorcára viszi majd nyár végén 4 napra, teljes ellátással, hisz ott van a saját kis villája, a 68 lábas jachtja, és azokkal jól fogjuk érezni magunkat. Jó, tehát én így gondolom, hogy ennek az plusz $500 incentív segítségével sokkal többen meg fogjátok tudni csinálni ezt a 8000 pontot, és elérni a 8000 pontot. Úgy itt annyi kitétel volt, hogy egy vonalból max 40% jöhet. Jó, tehát megcsinálhatod úgy, hogy 800, az 1006 és 400 pont. Jó, a 3 lábból. Ugye ez nem összekeverendő a binárissal, ez magában a genealógiában generálódott pontforgalomról beszélünk, jó? Ha valakinek ez így nem érthető, akkor beszéljen azzal, aki meghívta. Illetve ezúton szeretném megragadni igen, 40% volt. Ezúton szeretném megragadni az alkalmat, hogy mindenkinek elmondjam, hogy csütörtökön este 7 órakor, ugyan Péter akkor még nincsenek itt, de tartunk egy nyílt tájékoztatót, hisz ahogy a Bernát is mondta,
A network marketing az az üzlet, ahol szemtől szemben tudunk nézni a másikkal, látja a szemünkről, látja azt, hogy mi mit akarunk ettől az üzlettől, látja a mi elhivatásunkat, megkapja a bizalmunkat, és el fogja tudni dönteni azt, hogy érdemes-e velünk jönni. Tehát csütörtök este 7 órakor az NH Hotel Budapest Citybe, ez a Víg Színház mögött van ugye a Szent István körút, a Nyugati és a Margit híd között van ugye a Víg Színház, és a Víg Színház mögötti szállodának a galériáján van egy kis terem. Egyelőre csak egy kis termet béreltünk, aztán majd meglátjuk, hogy mennyien lesznek. Illetve csütörtök pénteken itt van Oli is, Oli Weyer, aki a Bernártnak a munkatársa. Úgyhogy akik már tudnak róla, azoknak azért még egyszer kiemelném, hogy akkor vele tudunk szerintem csütörtökön 11-től pénteken 3 óráig, ilyen másfél-két órás időpontokba olyan embereket leültetni vele, akiket arra méltónak éreztek. Ezek ilyen kis csoportos megbeszélések lesznek, és akkor csütörtök este pedig a mindenkinek szóló, nyílt lesz este 7 órakor szintén az NH Budapest City Hotelban. Jó? Ez Víg Színház utca 3, ha jól tudom. Jó? Tehát a Víg Színház mögött. Nem tudom, mi maradt még hátra. Én most már nagyon nem mennék bele a többi termékbe. Van egy beauty maskunk, amivel meg lehet szépülni, olyan anyagokat tartalmaz, amelyek 2009-ben Nobel-díjat kaptak az összetevőkből. Ugye van ez a Solar Strip, amit most ugye a meglévő tagok, de azért fölhívnám a figyelmet, aki most beregisztrál, és holnap lesz ID szám, már az is fog tudni vele élni. Jó? Tehát a Solar Strip az nem más, mint gyakorlatilag fitoplankton, egy ilyen picike bélyeg nagyságú kis lapocskába sűrítve, amit valóban a szájba kell venni, a nyelvre rárakni, és gyakorlatilag egy 20 másodperc alatt felszívódik a nyálkahártyába, és döbbenetes hatása van. Én kipróbáltam már 2-szer konditerem előtt, és tényleg sokkal jobb energiában volt az ember, de hallottunk már másoktól is, akik betegek voltak, rosszul éreztük magukat, és pillanatokat elmúlt, kitisztult úgymond az ég, és sokkal jobban érezték magukat. Úgyhogy ez is az a termékünk, ami azonnal hat, és szerintem mindenkinek hat. Jó, tehát van egy külsőleg, ugye a Power Strip, vagy Power Stripes, és van egy belsőleg, ez pedig a Solar Stripe. Jó, és vannak még szépségipar, megjön az új termékünk, erről is szerintem hamarosan fogunk tudni. Jó, tehát köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet és türelmet, és én tényleg mindenkit arra bíztatok, aki most volt itt elsőként és hallotta, hogy beszéljen a meghívójával. Fontos, írjon fel egy dátumot, június 13-a. Június 13-án a Dürer házban lesz a cégnek az országos megnyitója, ahol itt lesznek a tulajdonosok Amerikából is. Itt lesz a Bernard Summer úr is, és valóban erre egy elég különleges megközelítést alkalmazunk. 3000 forint a helyfoglalás. Jó, tehát a jegy ingyen van, de a helyfoglalás 3000 forint. Tehát a vezetőktől meg tudjátok vásárolni ezt a helyfoglalási jegyet, és utána mindenki a rendezvény végezetével ezt vissza fogja kapni. Jó? Úgyhogy jó éjszakát mindenkinek, és egy welcome home, építsünk egy nagy üzletet, és mutassuk meg azt, hogy igenis lehet jól csinálni a network marketinget, hiszen úgy gondolom, hogy nagyon is ott van a helye a kereskedelemben, hisz ezt egyetemeken is oktatják, és lehet ezt jól csinálni, és ha jól csináljuk, akkor az emberek nem azt fogják mondani, hogy mit csinálsz, azt fogják mondani, hogy igen, az egy jó dolog, és tulajdonképpen nem is tudom, hogy miért nem foglalkozok vele. Jó? Akkor legyen ez az zárszó, és jó éjszakát mindenkinek, welcome home!